egy szegény ember. Ennek a szegény embernek annyi gyereke volt, mint a rostalika, még egyel több. Két kicsi ökröcskéje meg csak akkora, hogy alig látszottak ki a földből. Sokat bucsálódott a szegény ember a feleségével, hogy azt a sok gyereket hogy tudják eltartani. Egyszer befogta az ökröcskéket egy kis szekerecskébe, és elment az erdőbe. Amint ott száraz ágat gyűjtögetett, és rakosgatta szekerecskére, mit látnak szemei? Egy szép tisztáson játszadozik egy fiú és egy leányka. Szóba ereszkedik velük, s megtudja tőlük, hogy a leányka a napjötti királynak a leánykája, a fiú a napmenti királynak a fia. Amint beszélgetnek egymással, meglátják a gyermekek a két ökröcskét, és a királyfinak úgy megtetszettek, hogy mindjárt rászegült a szegény emberre. Nem akarta a szegény ember semmiképpen az ökröcskéket eladni, de addig beszélt a gyermek, hogy így, meg hogy úgy megfizeti az édesapja, hogy a szegény ember megvált az ökröcskéktől. Hiszen volt otthon hadd. Sírt a szegény asszony mérgében, szitkozódott, nem volt otthon maradása a szegény embernek. Még aznap elindult a napmenti király udvarába. Hát, amint bemegy az udvarra, ott van a király úrfi, játszik a két kis ökröcskével. De ahogy meglátta a szegény embert, mindjárt szaladt elejébe. Jöjjön, bácsi, jöjjön! Ha nem azt mondom ánk gyermednek, hogy akármit kínál az édesapám, semmi egyebet el ne fogadjon, csak a mindent járó malmocskát. Bemegy a szegény ember a királyhoz. No hát csak kérjenkend akármit, mert igazán nagy öröme van a fiamnak az ökröcskékben. Ott volt az asztalon a mindent járó malmocska. Olyan volt, mint egy gyermekjáték. Felséges királyom, én azért a két kicsi ökröcskért semmi nagyot nem kívánhatok. Adja nekem azt a malmocskát. Megváltozott színében a király. Kérje akármit, csak ezt a malmocskát ne kívánt. Ugye, gondolta magában a szegény ember, mégsem gyermekjáték lesz az, olyan nehéz szívvel válik meg tőle a király. Mondta ismét alázatosan. Ó, felséges királyom, adja nekem ezt a malmocskát, hadd legyen, mivel játszadozzanak az én gyermekeim is. Erősen szerette a király a fiacskáját. Odaadta hát a malmocskát. Na bácsi, menjen haza békességgel, tegye le a malmocskát az asztalra, s mondja neki, mindent járó malmocska, járj nekem aranypénzt, sültételt, főttételt, és meglátja kigyelmed, hogy csak úgy ömlik ki belőle minden, amit kíván. Amikor megelégelte a járást, csak annyit mondjon neki, mindent járó malmocska, elég már. Hé, megörült a szegény ember, megköszönte a király úrfi szívességét, hón alá fogta a malmocskát, sietett hazafelé, hogy a lába is alig érte a földet. Útközben egyszer csak látja, valami rettentő nagy feketeség közeledik feléje. Nem tudta elgondolni, hogy mi az Isten csodája lehet az. És hát mi volt? Egy égtelen nagy fekete kalap. A kalap alatt meg egy ember volt. Kérdezi a szegény ember tréfásan. Hé, atyafi, nem szorítja a fejét a kalap? Ne csúfolódjék velem! Inkább adjon egy falás kenyeret, mert 3 napja nem ettem. Én jó szívvel adnék, atyafi, de nekem sincs. Azán egyszerre csak eszébe jut, hogy van neki egy csodamalma. Mindent járó malmocskám, járj nekem mindenféle ételt, italt. Még ki sem mondotta jóformán. Annyit őrölt egy szempillantás alatt, hogy elég lett volna egy falunak. Mindent járó malmocskám, elég már! Na, esznek, isznak, diskurálnak, és ahogy szóból szó kerekedik, azt mondja a nagykalapú ember. Hiszen, atyafi, ügyes porték ez a malmocska, hanem az én kalapom se kutya. Egyet mondok, s 2 lesz belőle. Cseréljünk. Nem ment el a szép eszem. A Kent kalapja csak madárijesztőnek jó. Ugye? Hiszen mindjárt lát Kent csodát. Kalap, tüzelj! Elég? Hiszen ez is ügyes portéka, de nekem mégse kell, mert ettől ugyan ilyen halhatok. Hanem a nagykalapú ember addig beszélt, hogy ilyen s olyan nagy hasznát veheti a kalapnak, hogy a szegény embert mégis kiforgatta az eszéből és cseréltek. Hanem volt annak a nagykalapú embernek egy botja is.
és amikor elváltak egymástól, azt a botot ott felejtette a földön. Hát, amint a szegény ember évelődik, bucsálódik magában, megszólal a bot. Miért búsulsz, édes gazdám? Búsulok az eszemért, ami nem is volt, s búsulok a malmocskáért, amit bolond fejjel elcseréltem. Abban a szempillantásban kifordult a bot a kezéből. Egy percre, kettőre vissza is fordult, és hozta magával a mindent járó malmocskát. Na de most már csak ugyan nem volt búra oka a szegény embernek. Bezzeg, hogy otthon is volt becsülete, mikor megmutatta, hogy mit tud az ő malmocskája. Telt múlt az idő. Egyszer kinnál a kapuban a szegény ember, s látja, hogy jön az utcán a király, a feleségével és a fiával. Gyalog. Hogyan bizony, felséges királyom, hova? Merre mennek ilyen gyalogszerrel? Nagy bajban vagyunk. Az északi király elvette az országomat, most megyünk világgá, nincs itt maradásunk. Azért ugyan egyet se búsuljon, felséges királyom, majd segítek én a kigyelmed baján. Fejbe nyomta a nagy kalapot, kezébe vette a botot, s elindult, hogy megkeresse az északi király seregét. Hiszen nem sokáig kellett, hogy keresse, úgy ellepték az északi király katonái a napmenti országot, hogy ég és a föld feketé lett tőlük. Az egyszeri szegény ember kiment egy hegy tetejére, ott a kalapot neki irányította az ellenségnek, s kiáltott: kalap, tüzelj! Elküldte a botot is. Ha düsse a fejüket, ott nem sántulnak meg. Lett egyszerre szörnyű nagy pusztulás. Még hírmondónak sem maradt az északi király seregéből. Azzal megfordult az egyszeri szegény ember, ment haza, és jelentette a királynak, hogy semmi baj, mehet vissza a palotájába. A király megvette az egyszeri szegény embertől a kalapot meg a botot. Azon közben fölcseperedett a király úrfi, és feleségül vette a napjötti király kisasszonyt. Volt nagy dínom, dánum, lakodalum. Ott is az egyszeri szegény ember járta legelől a Kálai kettőst. Még most is járja, ha tudja.